függőséget okoz, vallják kedvenc hobbiukról a Dorka Horgoló csoportja néven működő közösség tagjai. A résztvevők a nyári hőségben is hűségesen látogatják az órákat. Ez egy nagyon jó családias hangulatban eltöltött két óra. Rengeteget nevetünk, már amikor nem számolunk. és nagyon jól érezzük magunkat. Egy megszokott kis csapat van. Hála Istennek most vannak újak is. És nagyon jó. Dorka Horgoló csoportja keddenként és szerdánként 4 és 6 óra között dolgozik a Svensz Balett és Tánciskola Rozgonyi utcai épületében. A csoport vezetője, Pulai Dorottya tavaly októberben hirdette meg az órákat. Szerencsére jöttek felnőttek és gyerekek is, és hát azóta is azért azt mondhatom, hogy vannak olyanok, akik tavaly november óta, mióta végül is így elkezdődött ez a horgolás, azóta a csoportnak a tagjai, viszont vannak olyanok is, akik csatlakoztak, megtanultak horgolni, és ők azóta már nem járnak ide rendszeresen, viszont hogyha esetleg mintára van nekik szükségük, vagy bármilyen kérdésük adódik, akkor megkeresnek. A horgolás igazi terápia. Az elmélyült, kreatív munka mindenkit feltölt, emellett fejleszti a memóriát, a kézügyességet és a türelmet is.